ez a Bence? Elkezdődött a videó, emberek. Bence, tekerjél már! Nem tekerek, Bence, Bandi, állj meg egy kicsit. Megvan? Most. Jó. És a Máté ilyen tök... Ez hülye. Jó, mondjuk ezt tudjuk. Ott vannak. Bazd meg, Bence! Ez gecire fáj! Gabi, ez itt baj lesz, itt le fogsz izélni. Le fogsz Száguljál, száguljál! Ezt videózzuk már le. Gyertek már! Ne fékezz már le. Menjél! Ne fékezz, de ne fékezz. Átszálltok hozzátok! Hátulra átszálltok hozzátok! Kis potya. Nem! Száguldás! Vonzas szerelem, száguldás! Borse, te hülye buzi! Ez hülye. Na, ott fel, Dani. Hol? Ott jobb Vonzas bal oldalra, szerelem. lehajtón. Tudom, de... Itt lejött. Jó, az lesz. Jó, de meg azt a fehér autót meg tudom. Most én indexelek. Figyeld az indexelek. Akkanyarodna. Indexel a Kristóf. Hol mész? Te? Akkor én oda átszáll, visszamenjek, hogy mi van? Hol menjek? Mondja, akkor nézzük a Bence fejét. Átélsz, Martin? Hova? Akkor én megyek. Ne. Hello. Szia. Pont én még oda át. Igen, szia. Van lesz? Van, vidd a táskát. Arra Nem megyünk be? Arra nem voltunk soha. Ez az Kristóf a lányok mögé! Jé! Arra még nem voltunk soha benne. Martin, bazd meg! Hogy ez a elkezdik, hogy miért szarul vezetek, Anna beül, és majdnem elütt két öreg ember. Fel kéne mennünk a lejtőn. Jó. Nekünk mondták, hogy hajrá. Kik? Milyen geci. Anyád. Ahogy ez mi arra megy? A kurva élet. Ez nagyjából 2 perc. Anna, jó helyen ülsz? Ez az, Dani! Nem a Seg. Hardian. Szia Kristóf! Kurva rondák vagytok! Szerintem nem lesz jó itt, mert itt foci mes van, úgyhogy menjünk Most tovább. egy lesz arról, menjünk már azon a betonszal, vagy Wow! a kövökön. Menj le itt ezzel, mondjuk az... Vagy Hány erre pontos menjünk, nyelvtant írtál? Azt hiszem, hibátlan lett. Igen, így jó. Ja, hibátlan. Szép! Szép! Ez az Dani. Dani, Jéj. hogy vezet? Nézd, Ó, bazd fog tekerni. Geci. De esetleg így beülni nem ülnénk be így. Ah! Raping competition. Ez a kop? Igen. A csípő meg. Hát egy picit a lábad bejebb, féles a baj. Jó, bocsánat. Mi a szar? Bizony vagyok. Ó, Bence, yeah! Look! Nem! Ó, menjünk meg is Már ki! Face out! Ilyen kurva random. Bazd meg! Bazd meg! Vigyázz! Ah! Jó, bokorba! Az milyen poros! Hello! Ez csak a Bence! már te szarpöcsű! Ez csak a Bencét! Te se izé! Korfa. Én nem, mert én nem megtehetem, hogy nem. Bence, tele van a haja korfával. Ilyen sajátos grafikonnal. Beszólta kényszerre! Na vérem, nyugodj le! Mi van? Mi történik itt, basszak? Mi ez a videó? Dani! Do the Harlem Shake! Stroke! Stroke-ot kapott a Jó a sofőr! füled! Na balra megy, hogy ne először! Undorító! Dani, ott hogy kanyarodsz majd be? Bassz! Simán! Itt nem tudsz bekanyarodni. Itt nem tudsz szerinted bekanyarodni? Szívroham! Dani! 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 Kanyarodj már korábban! Ez ki megy a sulci-fulcira? Anyád megy ki. Az is. Oké, nem kell. Menjünk arra a játszótérre, az mókás. Emlékszel, Dani, amikor csak eljöttünk random így hülyeskedni? Aha. És hogy szar volt a burger, emlékszel? Elmegyek a tűnőre. Kilökök a faszba. Dani, részeljünk! Oh. Wow, frisbee! Dani, nem tudom tekerni! Frisbee edzés, ló! Lassíts egy picit! Engedj tudsz kirakni kisbere? Dani, kösz, most már tudom tekerni. Ne, faszomat már megint nem. Nem tudod tekerni a faszodat? Hozzáér? Nem, de nagyon megijedtem. Éreztem, hogy el lehet elvennem. Nézd, én megint nem tudom tekerni, mert túl gyorsan. Jó. Túl gól. Túl gyorsabb tempó! Anyukát is Nem, ne csúszik a elmondta. láb. Legközelebb a Bandi hoz egy GoPro-t és egy állványt. Én fejre taptam. Dani! Azt se tudja, hogy kell bekapcsolni. Megint leesik. Hú, hallod? Oda be, Dani, oda be! You have no ball. Kapon Menjünk be. a Bencéhez.
A busz nézzük meg. Jön a busz, te szar! Igazad van. Összetörik a busz, ha neki megyünk. Átmegyünk a busz. Ott menjünk föl, Jobbra Dani. kijön. Miért nem a sárba megyünk, Dani? Ha meghalsz miatt, akkor neki megyek szívesen a busznak. Te halsz meg gyorsabban. Csak te halsz meg, a szar. Mielőtt én meghalok, Bence, kiröhöglek, Dani, hogy egyenesen hatoljunk át. Kereszteljünk. Dani, utána vezethetek utánad? Nem, buzi. Bandi jön, úgyhogy át fogjuk. Bumán téged, bum. Megerőszakolták a Timi. A kurva élet! Dani! Dani, bazd meg! Ez teljesen retardált. Hülye buszid, itt for speedből tanultál vezetni. Igen, diga. Mikor kezdtem el kamerázni, amikor a Dani vagy... 28-kor váltás. Basz meg, Dani! Az meg! Na gyorsan! Amikor... De Dani, mikor kezdtél? Nem tudom. Amikor elkezdtem kamerázni, ugye? 5 és 6 perc volt. Martináj, megy egy kicsit. 5 és 5 Igen? 6 perc. Bence, állj meg egy kicsit! Thanks, Matt. Aki a Dani után jön. A durva! Szélárnyék! Nitro! Dani, bazd meg, nem figyelsz, merre mész te retardál. Anyád van, Be van szívva. Nem, ezt nézzétek. Ne, oda nem megy, mert kavics! Az kavics! Főre nem lehet menni. Hagyjuk Jó, itt. szia, Bence. A lakásod? Megvárja a többieket, meg buzi. Akkor én átülök oda Megmondta előre. jól. Nem állunk meg. Tudom. Nem akarod tartani a kamerát? De figyelj. Mert akkor jönnöm. Akkor te vezetsz a Dani után már? Nem, én már voltam. Akkor én jövök a Dani után, vagy a Martin jön a Dani után. Martin, akkor te vezetsz a Dani után, Pontjautas. Jó, én akarok vezetni. aztán én jövök. Stiló. Pas. Ő az ilyen erőszakoló világ. Bence vagy. Világos. Aha, persze, hogy nem. Meg az én kamerát. Te Te kamerád. telefonod, nem kamera. Hallod? Vidd már neki a fának a lábát! Most le. Kameráz már, hol megyünk! Kameráz! Ez hülye! Ez hülye! Ez teljesen hülye! Mi a fasz? Neki menjünk el, neki. Ó, a kurva anyád! Gyorsak vagyunk. Olyan egy sörös. Élvezzük a természetet. Fantasztikus. Vezető bácsi! Fantasztikus. Vezető bácsi! Kurva! Kurva, nem vette ilyen buzi! Ha beszélj, akkor pofázom! Alig hajtsa! Gyereket mérleteket! Most nem megyünk el akkor. Jó, segít. Ez nem ilyen halnak, Nézd, ott van egy ilyen fekete-fehér út, menjünk már Bence, a füledet veszem. Dani, ott a fekete-fehér útra Jó, menjünk. menjünk, csak a hagyjál már! Nem tudom. Jó, nézzük. Na, kezdjük! Bencek által kéne menni és megtolni kb. 500 méter. Jó, Bence. Nem fogom. Nem fogom. Először. Ne hazudjál! Többiek hol vannak? Vadászunk. Most ez mi? Ez az afrikai, Paintball fegyverrel az egész szigeten ilyen 10 csapat. Azt a kurva. És egymást kell lőni. afrikai Szahara. Nem, bazeg a állatokat kell lőni, a mókusokat. Bence, én viszont venni szeretnék egy kurva, nem másfél literes vizet mondjuk. Lefasom, bozi. Máté? Itt sok másfél literes vizet. Ott mondjuk. Aha, ott sokat És terrified-oltam, a Bence másfél literes vizet iszik, és fogadjuk, hogy bubis. Marad, hogy seggét Nem, veszem babusz, véletlenül, nem, bocsánat. nem, Persze, azt nem kéne. Ne, az kamerá... Segít nem? kamerázni. De most nem tudod az útra. Hajtsunk már. Mi a fasz van? A füljukkadat veszem. Tényleg emberek, olvassak nektek verset? Valaki. Ja, az nálad van a verső. Benni kamerázoltam Hagyjál most. már! 10 percen majd állíts meg már. A Dani, kurva is te ott de ne csapkod! erre! Amúgy is kurva gyorsak vagyunk. Ez a te idődből megy. Nem tudok levenni ez a szarom, mert nem hajt. Nem vezetsz, te szar. Dani, előre menjek. Kurva anyád, gyere. Nem, én Martin vezetek vezet. most. Jó, Marti vezet. Utána jövök én. Fuck yeah! Ja, Mennyi ideje megyünk? na húzzál És már. vedd újra az én vezetésem. Mennyi ideje megyünk emberek? Kb. 8-10 perc. Mármint amióta a Danit veszed. Na, akkor merre Egy olyan menjünk? 3-4 órája Arra egyébként, megyünk. vagy egy órája. Na gyerünk így. Jó.
Na nézd meg a nyitót. Szerintem legyen vége a videónak.